Káros. Csömbben legyen elbandi. Remélem nem montírozott ki azt, hogy elbandi. Elmondom neked, hogy a bejelentkezésre a számítógépemen az elbandinak a képe van, ennyi. Nem véletlen. Ezt filmezd le, aranyapám, ezt filmezd le, ha mered. De ha fel lesz a Youtube-on neked annyi. Úgy. Tökéletes, jó lesz az. Célozzál rá. Mindegy, jó volt az babám. Mit láttuk? Ja, haladjál, már eltalad.